Már 10 órakor elkezdődtek a programok a július utolsó hétvégéjén tartott Miskei falunapon, amelynek a sportpálya adott otthont, ahol a legkisebbeket ugrálóvár és mesebusz is várta, de az idei év újdonsága a retrógép kiállítás is nagy sikert aratott. A község legnagyobb közösségi rendezvénye, ami évről évre megrendezésre kerül. Tavaly évben tértünk át az augusztus 20. időpontról a július utolsó hétvégére. Nagyon nagy sikerrel úgy veszük észre, nagyon sok látogatóval. Ezt a programot azért tettük át erre az időpontra, mert úgy gondoltuk, hogy augusztus 20-án nagyon sok helyen van program, így próbáltunk időpontot választani, ahol kicsit kevesebb van, és így a vidéki nézőközönséget is érdeklődőket bevonzani. Nagyon sok programunk volt a mai nap folyamán. 10 órától ugráróvár várta a legkisebbeket, és a Bács-Kiskun megyei önkormányzat mesebusza is látogatást tett a településen 17 óráig. Meglepetéssel is készültünk a kicsiknek, mert 14 órától habpartit rendeztünk nekik a Hajósi Önkéntes Tűzoltó Egyesülettel az edzőpályán. Emellett 10 órától először retrógép kiállításra került sor itt az edzőpályán, ami meglepően nagyon sok érdeklődőt vonzott, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy jövőre biztos, hogy ebbe az irányba is elmozdulunk. Nagyon sok műszaki érdeklődésű emberke megjelent vidékről is, sőt Kalocsáról is érkeztek veterán autósok, aminek nagyon-nagyon örülünk. Elsőleges szempont az volt, hogy Miskéről szedjünk össze régi traktorokat, motorokat, és szépen össze is jött több mint 20 jármű, emellé még a vidékiek is csatlakoztak. A falunapon ünnepi beszédet mondott dr. Serfőző Csaba polgármester, melyben a szomszédunkban dúló háború hatásairól, energiaválságról, az utóbbi időszak nehézségeiről és kihívásairól, valamint az elért eredményekről és a tervekről is beszélt. Majd a kitüntető díjak átadása következett. Beck Regina a közszolgálat területén végzett 3 évtizedes munkájáért, H.R. Bakherné Huszár Enikő az oktatásban végzett 38 éves munkájáért, Csatai Gábor Zoltán a Polgárőr Egyesület elnöke a közrend és közbiztonság területén végzett tevékenységért, Prohászkáné Tamoskó Szilvia és Prohászka János pedig ifjúságnevelés kategóriában a Miske Drágszil hagyományőrző együttesben végzett munkájáért részesült Miske községért elismerésben. A falunap keretében a díszpolgári címet is átadták a színpadon. Díszpolgári címet is adományozott a képviselőtestület, Kollár Péter urat, a Bács-Kiskun megyei kormányhivatal foglalkoztatási főosztályvezetőjét részesítette díszpolgári címben, mint Miske szülöttét. A délután során a Miske Drágszil hagyományőrző együttes és az Őcsényi Bogár István hagyományőrző egyesület néptáncosai kápráztatták el a közönséget produkcióikkal, majd 19 órakor Sasvári Sándor állt színpadra. A vacsorát követően Kollányi Zsuzsi szórakoztatta a közönséget, az éjszakában nyúló retrodiszkón pedig DJ Aquarel gondoskodott a hangulatról.